Debreceni Márton jogelőd intézménye, az még az Abaúj Szántói mezőgazdasági mostani technikum és szakképző iskolának volt egy kihelyezett tagozata Miskolcon, amiből aztán a későbbiekben lett a mostani Debreceni Márton. Akkor mezgének hívták abban az időszakban, mezőgazdasági szakközépiskola és szakmunkásképző intézetként indult tovább önálló intézményként, és aztán majd az 1990-es évek elején került összevonásra a mezőgazdasági szakképző iskola az akkori bányászati iskolával kint Perecesen, és költözött is ki a belvárosból a debreceni, és akkor kapta a Debreceni Márton nevet. A mezőgazdasági és élelmiszeripari agrárszakképző intézmény komoly hangsúlyt fektet a pályaorientációra. Ez egy folyamatos munka kell, hogy legyen az építkezés érdekében. Az itt végzett tanulók pedig, ha szeretnék, biztosan találnak munkát. A kertészek, illetve a dísznövénykertészek esetében van az, hogy például a Városgazda Kft. Annyi gyerekünket venné föl, amennyit csak képezni tudunk, tehát végül is elhelyezkedési lehetőségük van. Aztán nyilván ez, hogy mennyire marad meg a szakmában, ez majd rajta fog múlni. Megfelelő felkészültséget kapnak ahhoz is, hogy esetleg saját vállalkozásba kezdjenek. Az élelmiszeripari képzéssel kapcsolatosan megint csak azt tudom mondani, hogy a pékekre, cukrászokra, pékcukrászokra van kereslet. A húsipari jellegűre, az pedig nyilvánvalóan az országrész ezen területén kicsivel korlátozottabban, de van kereslet rá, viszont az ország nyugati felébe nincs az a létszám, ami el ne tudna helyezkedni, nem beszélve a külföldi munkavállalásról. De egyébként ez cél is a gyerekeinknek. Ezeket a virágfákat Miskolcváros főutcájára fogják majd kivinni, akkor, amikor a virágok beállnak és egy kicsit begyökeresednek, szépek lesznek. Nagyon jól bírják a klímát, gyönyörűek lesznek egészen végig októberig, amíg behozzák őket. Folyamatos virágtengerrel örvendeztetik meg a lakókat, és hogy beültettük őket, igyekeztünk arra is figyelni, hogy ez színben illő legyen, mert hát hiszen tanítjuk ezt is a diákjainknak, és nagyon fontos, hogy a színérzéküket, az esztétikai érzéküket is ezáltal növeljük. Igyekszünk piacképes tudást adni nekik, tehát arra törekszünk, hogy minden olyan munkafolyamatot megcsináljanak és begyakoroljanak, ami esetlegesen egy kertészetben, egy magánvállalkozónál fontos, ezért is ültetnek velünk, részt vesznek a tervezésbe. De olyan gyermekek jönnek, akik közel állnak a természethez. Nem városi gyerekekről van szó, elsősorban Miskolc környéki falusi gyermekek jelentkeznek ide az iskolába, akik közel állnak tényleg a természethez és szeretik a növényeket. Általános iskolás korban már meg kell kezdeni. Lássák a gyermekek azt, hogy működik a kertészet, hogy milyen munkák vannak itt, hogy milyen szépek a növények, hogy a növényekkel lehet beszélgetni, hogy a növényekkel együtt lehet élni. Ez nagyon fontos. Több iskolával van kapcsolatunk, általános iskolákkal, akiket szoktunk itt vendégül látni, illetve bemutatni a növényeket. Amit meg kell tanítani, ugye az a termesztésük, a termesztés technológiájuk, nagyon fontos dolog, valamint ugye hát a gyakorlatban a kezelésüket, el kell sajátítani bizonyos trükköket, bizonyos termesztési technológiákat. Manapság nagyon nagy a munkaerőhiány a kertészetekben, őrült nagy munkaerőhiány van. Ha megfelelő helyzet is van, területük is, mint vállalkozók el tudnak indulni a szakmába, ha nem, akkor pedig különféle vállalkozásoknak besegítve tudnak elhelyezkedni. Mi csinálunk fűszerpaprikát, paradicsomot, petrezselymet, sárgarépát, zöldbabot. Most jelen pillanatban 1500 darab fűszerpaprikánk van, ami majd, ha beültettük a virágfát, akkor átnyergelünk az élelmiszertermelésre, és akkor fűszerpaprikát, paprikát, zellert fogunk ültetni itt a bordák alá a növényházak helyére, a szabad földbe.
jelentős stratégiai terület a felnőtt oktatás, több szempontból is. Jelen pillanatban 234 fő van, aki részt vesz felnőtt oktatásba. Ezek között zömében szakmát tanuló felnőttek vannak, illetve egy kisebb arányban vannak azok, akik érettségit szereznek meg az intézményünkben. Sütő cukrászipari technikus képzés folyik, tehát felnőtt képzésről van szó, és ezt a két szakmát érinti, a sütő és a cukrászatot. Itt az iskolában nyílt napokat is tartunk, nagy az érdeklődés, illetve járunk ki általános iskolákba is pályaorientációs foglalkozásokat tartani. Azt mondhatom, hogy a pék szakmában nagyon népszerű. Szoktam mindig dagasztani egy kis tésztát, és azt viszem ki, és azzal dolgoznak, és ez nagyon tetszik nekik. Emlékszem, ötödikes voltam, hogy osztályfőnök jóra elhangzott, ki mi szerette volna lenni. Elhangzott tűzoltó, mentő, ápoló, én mondtam egyedül, hogy pék, kinevettek. Utána, emlékszem, fél év után volt a nyílt, amíg akkor peretesen volt az iskola, és akkor bementem, láttam a tésztában van dagasztva, cukor, akkor is bírós kellett készíteni, mondom, oda megpróbálom. Nem voltam nagyon ügyes, de már örültem, mégiscsak tésztát fogadtam, kisütötték, megettünk, és akkor hazamentem, még utárnak mondtam, jaj, de jó volt a nyílt, hogy én péknek fogok, mert én leszek az ország legjobb péke. Azt nem tudom, hogy én vagyok az ország legjobb péke, de azt gondolom legbelül, én nagyon szeretem a szakmámat. Nagyon sok pékség van, nagyon sok cukrászat működik, és a jó szakembereket, akiket tényleg úgy meg tudunk nevelni, és elhivatottak lesznek, azokat tátkarokkal várják ezekben az üzemekben, és nagyon-nagyon számítanak rájuk. És most már ügyesnek érzed magad? Hát azt gondolom, most már igen, annyira kinőttem magamat, hogy ügyesnek azért tartottam magam ügyesnek, minden végezhettem el a szakmát, illetve részt vettem a szakma kiváló tanuló a verseny Nagykőrösön, de ez mind a Debrecen által elmondhatom, hogy az ország legjobb negyedik pékje lettem, és a legjobb szóbelit én mondtam, és azt mondtam, hogy na igenis ez az érdő, Borsod megye, tanulj péknek. Meg kell szeretetni az emberek a kétkezi munkát, én azt mondom, hogy válasszák a péket, mert nyilván enni lehet minden jó melegben, van nem kint az utcán. Én már gyerekeket tanítok egy alapítvány formájában, sütni alapítvány keretében, Hernán Németibe, és azt gondolom, hogy a 15-20 gyerekből ki tudunk emelni, valaki a technológiát tudja, valaki a gépani részét, valaki gyakorlatilag ügyes, most azt próbálom összehozni a 20 gyerekkel, két éve működünk hivatalosan, hogy hosszuk össze az egészet, mint egy kisebb vizsgákat is. Én mondok egy jó példát, akkor a kislány 10 éves el tudja mondani, miért pihentetjük a tésztát, technológia hatásokat, az életünk, a széndioxidgát. Ezt nem tartottunk föl és semmit, hanem az élmen megszerettettünk, mert láttuk a csillogó tekintetet, akár mint az élettől is. Azt mondom, hogy lehet van kitörési pont, csak akarni kell. De egyébként nem is kell hozzá szegénynek lenni, vagy úgymond hátrányos helyzetnek. A munkavilága nyitva áll mindenkinek, és mondom, a pék a legjobb, én azt javaslom. A mai 21. században kétféle emberre van szükség. Az egyikre, aki a saját szakmáját tekintve specialista, és folyamatosan képezi magát, illetve ilyen felnőtt tanulónk is van, illetve expander emberekre van szükség, aki minél több területen foglalkoztatható, vagy könnyebben tud váltani. Felnőtt képzésről van szó, mert a munkahelyek igénylik azt, hogy henteseket foglalkoztassanak, és mivel ők elsősorban bolti eladó végzettséggel rendelkeznek, így a munkahelyük hozzájárult ahhoz, hogy egy másik szakmát is tanuljanak. Akár 40-50 kilométeres távolságról is vállalják az ingázást, és megtesznek mindent annak érdekében, hogy újabb képesítést szerezzenek, bővítsék tudásukat. Hetente egy napot vannak benne a tanulók itt az iskolába, és amikor lehetőség van, akkor rendelünk félsertést, és itt történik a félsertésnek a darabolása, illetve a húsrészeknek a csontozása. Gyermekkorom óta járok sertést vágni, és a munkahely váltás miatt muszáj voltam a szakmát papírszerűen is elvégezni. Gyakorlatban tudom, minden nap gyakorolom, de viszont így szakszerűen is meg tudom csinálni a sertés darabolás, bontást, csontozást. Hányan vannak egy csoport? 10 vagyunk egy csoportban. És milyen a csoport?
nagyon szuper a csoport. Teljes szakképzésben részesülnek, tehát hentes és húskészítménygyártó szakmai bizonyítványt fognak kapni. Van rá kereslet, el tudnak vele helyezkedni, tehát olyan cégeknél, ahol eleve foglalkoznak húsrészeknek az értékesítésével, nagy üzletláncoknál is, illetve csontozó cégeknél, húskészítménygyártó cégeknél. Nappali képzésben résztvevő tanulóinknak is nagy része külföldön vállal munkát, és igaziból ebben tevékenykednek. Mi rendszeresen vágtunk otthon disznót, úgymond, házi disznóvágáson évente részt vettem, és nekem megtetszett ez a dolog, és talán ebből fakadóan döntöttem így. Az oktatott szakmák mellett érettségi bizonyítvány megszerzésére is van lehetősége a felnőtt tanulóknak. Folyamatos az érdeklődés, a megyéből jönnek a felnőtt tanulók. Ők végzett szakmunkások, mert ez a feltétele ennek a képzésnek, hogy már megvan a szakmunkás bizonyítványuk, és akkor nagyon jó lehetőséget kapnak arra, hogy 2 év alatt szerezzenek érettségit. 5. tantárgyból nem vizsgáznak, mert nekik beszámít az 5. tantárgy, az a szakmájuk, ez bekerül a bizonyítványba és az érettségi bizonyítványba, és 4 tantárgyat tanulnak, a magyar nyelv és irodalmat, történelmet, matematikát és idegen nyelvet. És ez talán, ami megkönnyíti nekik, hogy érettségit szerezzenek, hogy rövidebb idő alatt és kevesebb tantárgyakat tanulnak, kevesebb tantárgyból kell érettségizzenek. Nagyon szeretik a diákok. A problémát az jelenti, hogy elég sokan jelentkeznek, de közben munka mellett nehéz tanulni, és így többen kimaradnak, de minden évben 10-12 fővel érettségizünk, és sikeresen. Nagyon szeretjük őket, nagyon jó a felnőtt képzés. Azt hiszem, hogy minden felnőtt képzésben tanító kollega büszke és szívesen csinálja. Én azt szeretném, hogyha minél több olyan végzett tanulónk lenne, aki jó hírünket kelti, jó hírünket viszi, mert ez a leghatékonyabb. Egy mezőgazdasági szakközépiskolában kezdtem a tanulmányaimat, és az olyan alapokat adott az élethez, hogy egyébként az élet bármely területén az ember helyt tudott volna állni, de mégiscsak ezek a gyökereink, mégiscsak ezek a család indítatásaink, mégiscsak az ember itt érezte magát biztonságban, itt talált hasonszűrűekre, barátokra ezekben az iskolákban. Úgyhogy én mai nap is ezt választanám, holnap is ezt választanám. Én biztatok minden szülőt és minden fiatalt arra, hogy válassza a mezőgazdasági szakképzést, hiszen olyan lehetőségeket talál benne, olyan kihívásokat talál benne, olyan érdekérvényesítést talál benne, olyan sikereket talál benne, amely nincs más ágazatban. Hiszen a 21. század kihívásai az pontosan az agrárium és az élelmiszeripar körül fognak lenni.